látómérkőzés következett be. Az elmúlt 2 hétben gyakorlatilag edzeni, közösen dolgozni lehetetlen volt. A mai mérkőzésen Császár Gábor lábfájdalom miatt, izomsérülése miatt nem tudta vállalni a játékot. Bilovszki vírusos fertőzéssel 7 napja küzdött az utolsó napokban, aztán a többiek ennyien vagyunk. Ugye Ilyes Ferenc és Tamás hiányában ennyien vagyunk. Gyakorlatilag az irányi, azt gondolom, hogy ez várható volt, hogy a csapat nagyon nehezen kezdte az első félidőt. Nagyon sok hibával kézilabdázott. Elsősorban a védőjátékkal nem vagyunk elégedettek, nem voltunk elégedettek, mert a csapat nagyon reaktív védekezést hajtott végre, reagált, és a reakció utána mentünk az akcióba. Gyakorlatilag alternatíva csere csak a szélen volt, Gulyásnak a csontközelítő izom ki is sérült. Ki is újult, nyugodtan írt le, mert mindenki sérült. Tehát itt az emberek ugye azt gondolják, hogy azért nem játszanak a játékosok, mert nem cserélünk. Sajnos ennyien maradtunk, az ellenfél jól beosztotta az erejét. Második félidőben azt gondolom az 5 gólos előny fölépítésével megoldottuk azt a különbséget, ami a végére azt a győzelmet hozta, ami számunkra fontos volt. Biztos vagyunk benne, hogy jövő szombatra a játékosok, akik most sérültek voltak, egészségesek lesznek, nagyon jó hetet fogunk tudni dolgozni, és arra azt gondolom, hogy egy jelentősebb, frissebb és sokkal kreatívabb kézilabdát fogunk tudni játszani. Úgyhogy örülök annak, hogy ezt az akadályt ilyen körülmények között tudtuk ilyenképpen abszolválni.